Soripart 1. Milyen szép reggelink van. Nem csinálok reggelit, mert már lányom is meg tudja csinálni, úgyhogy nem érdekel, hogy mit fog csinálni, csak ehető legyen, mert ha nem, akkor nem tudom, mi lesz. Fel se keltem, az ő hibájuk, hogy nem kelnek fel. Eddig megyek és iszok gyors egy kávét. Újabb reggel. Felteszem gyors a szemüvegem. Ez itt volt. Jó reggelt, Tina. Kíváncsi vagyok, hogy ezúttal mivel szúr ki velünk már megint ez a anya. Úgy utálom, tudod. Ja, de mindegy is. Tudod, hogy megint nekünk kell ezt csinálni reggelit. Na, felkeltem gyorsan kicsit. Jó reggelt, államszuszék! Görügő. Na, gyere. Átöltöztetlek gyorsan. És egy kicsit így el. Na, akkor menjünk és csináljunk reggelit, ugye? Most nem tudom, hogy miért nem tölti be a többit, sorry, kacok. Valamiért ilyen a takabokám. Menjünk csinálni reggelit, ugye? Ó, jó reggelt, anya! Gyors csinálunk reggelit. Köszi, hogy csináltatok. De nem nagy meló, persze. Nos, akkor én kapom az uborkát. Nem. Tina, te kapod az uborkát. Betty, te kapod a paradicsomot. És Lilike, meg te kapod a kis cuki-muki kezecskéiddel. Megkaphatod azt a kenyeret. És én eszek egy kis tükörtojást. De főtten jobban szeretem. Ez nem fair. Hogy mi nem fair, lányok? Ó, semmi. Remélem is, hogy úgy legyen. Nem tudom, köszönni is a kezéből. Tina, te megmosogatni, vagy valami hasznosat is csinálj. Én eddig megyek és veszek egy habfürdőt. Ez nem fair, hogy mindig dolgoztat minket. De nyugi, van egy tervem. Ma este végrehajtjuk. Jupi! Na, együk meg a kaját. Én megyek
törölgetni. Tudja, hogy a kis Lili a kedvence. Ja. Szerintem őt hagyjuk otthon. Ő úgy is megérdemli, hogy egy ilyen kis undorító anyával legyen. You know I like it good. Most le kell sikálni az egész házat, mert egy porszem sem lehet az egész házba természetesen ő felsége kívánságára. Most nem akarok untatni titeket, úgyhogy most este lesz. Itt lesz az idő végrehajtani a tervet. Bocsi, Hagi, de te nem jössz. Gyorsan tegyünk úgy, mintha aludnánk. Ez a habfürdő nagyon jó volt, mert irritálja a bőröm azokkal is, ha megszólalnak is. Miért sírsz, kicsi lányom? Anyaci itt van. Na gyere, megyek lefekszünk. Leteszlek téged aludni. Ezek már el is aludtak. Holnap újra kezdem, és sokkal jobban szenvednek majd. Hát nem szenvedünk majd, mert fel vagyunk. Csak csendben. Ez mi? Egy titkos szoba. Ide bújjunk. Oké. De csukd le azért majd, hogy ne tudja. Itt olyan sok minden király cucc van. Egész este bulizni fogunk. És gyors teszek ide egy lámpácskacok, már nagyon sötét van. I wanna see it in motion and 3D. You know, I like it good. Mi ez a zaj? Jön! Bújj el! Elfelejtett kikapcsolni a rádiót. Azt hittem, hogy kikapcsolod. Itt meg miért megy a rádió? Azt köszönöm, hogy hallottam valakit bulizni. Na mindegy. Ideje aludni az én kis Lilikémmel. Bro, hogy nem vett észre? Fogalmam nincs, de itt van